welcome, welcome. Our guest tonight is Alan Wake. This time he wanted to do something a little different. A deep dive into who he is as an artist and as a man. Where he comes from, where he draws his inspiration, what demons he wrestles with in the dark hours of the night. Together with our house band, the divine Old Gods of Asgard, we have created something very special for you. The song is called Herald of Darkness, but I like to call this next segment the story of the journey of Alan Wake, the musical. We just do what we always do. We'll chat, but instead of talking, we'll sing it. From what I've gathered, you grew up nice and sheltered with mama's pretty stories and your own made-up fury. And mama gave me a magic clicker. Well, yes, I think it's true and fair to say. Come on in and listen. Lost words you've been missing. All the fire you're bearing. The eye of the darkness, your light. So you were drawn to stories early on. My dreams would light up my imagination. And you had nightmares night and day. Yeah, but with the clicker, I chased those frights away. Ooh, you. So true. So here is a clue of hope to remember. Visions, they come true. Bend the lights with steel. Show me the champion of light. I'll show you the herald of darkness. Lost in the never-ending night. Diving deep to the surface. And all your stories of crime and chilling thrillers of hard-boiled killers became bestsellers. It was all too much. I had to get away. The story's the end, all a piece of true fiction. Na, hello bello emberek, elvileg már most kéne lennie hangnak, azt hiszem. De nem jó. Jó, pillanat. Oké, talán most jó lesz. Szóval, Alan Wake 2. Már arra is nagyon kíváncsi vagyok, hogy fog futni a gépen. Remélem, hogy van hang. Egyébként úgy láttam, hogy jó volt minden, úgyhogy... De... Belenézünk. Mindenképpen belenézünk ilyenkor... Ó, igen. Már nem jó. Egy pillanatot kérek. Welcome, welcome. Our guest tonight is Alan Wake. This time he wanted... Vannak bajok. Ó, baszki.
Már lehet, hogy az átméretezés is szar. Na, most? Azt hiszem most jó. Nem vagyok benne biztos. Most kell megnézni a tesztet. Talán most jó lesz végre. Remélem, hogy nem lesz semmi gond. Ó! Vannak ilyen skinek. Szega és Ellen. Na várjatok, belenézek gyorsan, jó srácok, csak hogy biztosan jó legyen, mert nem akarom, hogy rossz legyen. Egy pillanatot kérek. Szege. Azt nem tudom, hogy a hang az mennyire lehet hallani. Elvileg azért van a játékon hang. Nem tudom, szerintem adok még rá, szerintem nagyon halk a játék, nem? Jó, szépen lassan összehozzuk. Még egyszer bele kéne nézni. Azon a legjobb, ha valaki itt lenne. Mindegy, belenézünk megint, mert én úgy hallottam, mintha a játék túl halk lenne, úgyhogy egy kicsit lenémítom magam, hogy normálisan bele tudjak hallgatni, egy pillanatot kérek. Na, az van, hogy szerintem a játék az rohadtul hangos, úgyhogy lejjebb vettem a hangomat én, és akkor elvileg feljebb lehet venni az egész streamet. Nem tudom, hogy ez így mennyire lesz megoldás, de én nagyon halknak éreztem. Az a baj, senkit nem tudok most megkérni, hogy belehallgasson. Mindegy, ez az utolsó teszt. Egy pillanat. Ez az utolsó teszt, még egyszer eltűnök. És akkor meghallgatom. Na jó. Szerintem srácok, ez marad így. Elképesztően hangos ez a játék. Vagyis na, halk ez a játék. De lehet, hogy csak a menü ilyen. Fogalmam nincs. Úgyhogy belekezdünk az LMV 2-be. Egy nehéz indulás volt. Én nem tudom, nagyon hirtelen felindulásból vettem meg a játékot. Fogalmam sincs, hogy nekem ez mennyire fog tetszeni. Nagyon sok jót hallottam a játékról. Nekem az LMV 1 ez nem hagyott valami mély nyomokat. Nem volt bajom a játékkal, de nekem a játékmenet unalmas volt. De... Szóval nem tudom, még... meglátjuk. Az a helyzet, hogy lehet, hogy ez egy olyan szerelemjáték lesz, amit én nagyon nem látok előre, de egyelőre semmi olyan... nem érzem azt, hogy ez ilyen... Egyelőre ilyen nagyon átütő siker lenne nálam, de én... Az benne van simán, hogy változhat a dolog, és... Hű, nyomjuk hardon. Nyomjuk hardon. Ezt lehet, hogy meg fogom bánni amúgy. Nem tudom, mennyire nehéz ez a játék. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive.
This story is a monster. And monsters wear many faces. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy fog futni a játék. Jézusom. Ó, hogy néz ki a játék, te jó Isten! Csupasz férfival kezdünk. Ember. Jézusom. Ó, már kiráz a hideg. Itt a játék. Ez elég durván kezdődik. Azt hiszem valami ilyesmi a történetem, úgyhogy van egy író, akinek a könyvei megelevenednek, valami ilyesmi, de... Hú, de para, bazd meg. Már is eltűnt? Ki tűnt el? Hű, gec. Ez geci para. Hányat? Azt lehet, hogy kontrollerrel lenne jó játszani amúgy. Tudok googolni, vagy? A kurva életbet megjettem, bazd meg. Kibaszott szarvas. Hát egy egyszer. A kurva anyád! Bazd meg. Na jó. Hű, ez olyan olcsó volt. Nampar ez az erdő. És csupaszon kimeztünk kibaszott tóból. Jézusom. It's coming. Ránk készülnek fel ennyire? Szerintem ez a csávó meg fog halni. Nekem van egy ilyen érzésem, hogy annak itt nem lesz jó vége. Anyád! No! No! Ah! Geci! Mi vagy? Nem! Fogd meg! Hagyjatok a fakomba! Hű, geci! Hello! Anyád! Jesus! Jaj! Oh my god! Okay. Good for him. Where's the rest of the stuff? I need to finish this. What the fuck?
Hát ez egy elég beteg kezdés. Mit nem mondjak. Alan Wake 2. Tudtam! Let's go, boys! It's gonna be rough. And hard. Nagyon kíváncsi vagyok egyébként a sztorira, úgyhogy... Hey kiddo, how are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers! I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. Ezek a rendőrök akarnak lenni, vagy nyomozók? It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Aha, szóval mi most nyomozni jövünk el, pont az esethez, ami több megtörtént itt a játék elején, gondolom most ezt fogjuk felderíteni. Cauldron Lake. Time to get to work. Nagyon tetszik eddig az aláfestő zene meg minden. És kurva jól fut a játék. Lenyűgöző. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? Eaten by a bear? I'll check out that map. Return one. Invitation. Meghívás. Egy pillanatot kérek, ezt eltüntetem ezt a chatet egyelőre, mert úgy néz ki, hogy nem működik. Majd még elindultok rajta. Get to the crime scene, find the deputies. Memorizing before we get swallowed up by the trees. I think I hear someone. Could be our deputy. I can go take a look. Quit your belly aching. Hey, over here. Hey there. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson? Mit kell mondani? Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Federal agents right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Igen, azt hallom. Dehogy nem, kurvára. Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night.
Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took him back to town a while ago. What can you tell us about the crime scene? Tell him about the heart. Steve. I was getting to that, Thornton. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, well, you know, inside. Jó, értjük, kivágták pár testrészét, igen. Szóval a szívét. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Mulligan, tell him I'm here, waiting. I'll show him around. Most ezek mekkora lúzerek, bazd meg. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. The Mind Place. My version of the Mind Palace technique. To sift through clues and work the case. Where's the kid? Building the Mind Place again for each case. Using each field office as a model in my head. Új, srácok, egy pillanatot kérek. Na, bocsánat, itt vagyok. Facts are on the board. Szóval ez az elménkben ilyen, hát hogy ez ilyen... Aha, ez ilyen képzeletbeli. Everything we know about the previous murders. Worth taking another look. Srácok, egy rosszul lét jött rám. Megint el kell mennem, basszus. Egy pillanatot kérek.
Jaj, most, hogy ezt túléltem, folytathatjuk ezt a dolgot. Na jó. The caseboard is a mentor technique that allows Saga to analyze clues and progress the investigation. Ki az inszán? Ja, Istenem. Megint idiótákkal találkoztam, vagy nem tudom. Na jó, nézzük, hogy járunk ezzel az investigationnal. Az a baj, most a chat is kurvára összeszavar. Jönnek itt ezek az indiai, nem tudom, kicsörek, azok azt beírogatják, hogy valaki ugyanezzel játszik egy időben. Na szóval, the previous murders. Erről nem lehet semmi egyebet olvasni. A series of murders have occurred around the town of Bright Falls. Finding the connection will help our search for the killer. És akkor ott mindenfajta kutyanyomok, meg azt mondja, az áldozatok. All victims reported missing in 211. No other... Szerintem, hogy tudni szarul mondtam. Ted Lane, dentist, violence, bloating. Wendy Davis, teacher. Body bloated, large chest wound. Stab wounds, bloating, bruising on the wrists. Percy Wolfe, store owner, bruising, heart removed, strange tattoos. 2 hete találták meg. Ilyen furcsa, érdekes tetkók voltak a rajta. Funding Cauldron Rake, őt is valami tóba találták meg. Neki is ki voltak vágva a a belső szervei. Talán már 8 éve is a tó mélyén lehetett? Valami ilyesmi. 2010-ben jelentették be az eltűnését, 2 évvel később találták meg, elásva valamilyen sírhelyen. Murder method. Slight difference in murders, bloating only commonality in bodies, but not cause of death. Chest trauma, exposure to water post-mortem. Pelted down. Most is some victim dying of major chest trauma. Aha, tehát mellkasba vágták őket, vagy mellkas... Aha, hogy abba halhattak bele végül. Aha, és akkor hogy ugye feldagadt torok, meg így ugye a vízbe fulladás miatt, de csak az egyikük volt az, akit így találtak meg. Ki lehet a gyilkos? Talk to someone. Postmortem to think of the body. A 3-as áldozatnak... Jaj, lehet, hogy a gyilkos tetováltatta rá. Aha. Apart from going missing... Nothing apparent in common. Semmi közös nem volt az áldozatokban. A gyilkos egy sportember vagy egy vadász lehet. Jó, oké, érdekes. Na, itt egy térkép is. Aha, ez egy open world lesz? Azt nem is tudtam. Még nem feltétlenül, lehet, hogy ez csak egy ennyi. Undiscovered. Aha, itt még lesznek térképek, további helyszínek. Jó. Nagyon kíváncsi leszek, mennyire lesz kurva nehéz ez a játék amúgy. Kicsit félek is tőle. Innen amúgy már kimehetek? Close to cracking it? We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Ó! Aha, tehát nem állítja meg a játékot, hogyha én... Aha, szóval nem állítja meg a játékot, hogyha én átjövök ebbe a gondolkodós... És itt az ajtón ki lehet menni. Jó. Hey, Casey.
You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Mm-hmm. Real funny, Anderson. Ja, ezek ilyen botok, bazd meg, most esik le. De milyen rendes bot, bazdnak, hogy beírta, hogy haj. You okay to jump down? I'm not that old. Mirror Peak. The mighty mountain in the distance is no other than Mirror Peak, the iconic landmark overlooking Cauldron Lake. From the right angle, its beauty will be reflected on the calm surface of the lake, mirrored in all its inverted glory. Na! Ez tuti, hogy valami... fontos info, hogy visszatükröződik a hóból. Ez a gyönyörű hegység. Tuti, a hegy a gonosz. A hegy gyilkolja az embereket. Ó, hegyi gyilkos. Olyan szar, hogy nem látom az FPS-t amúgy, Úgy tudnánk futni gyorsabban? Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. Can I make it, Mulligan? Szépen játék. Csinálj ezt a Cauldron-ig. Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. Hey, B-boy, let's... So, FBI, huh? That's so cool. Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob? You forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? Let's just see this body, shall we? Az is érdekel, hogy kik látták a testet, vagy... Now this is the scene of the crime. We found him on the table. And we didn't touch nothing, you know. Jaj, Jézusom. Stuff. Thanks, Deputy. No tarp. Okay. Coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Hát az bazd meg kibe. És ott a szíve, bazd meg. Body is positioned on the table. Ritualistic. Developing your first key image, you can place it on the case board inside the mind place. Nekem kell elhelyezni! See, allows Saga to see active clues. The key image can be selected with again and placed on the case board. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Placing a key image on the camera begins a new line of investigation. When a key image is placed, it will prompt a new question, constantly preview. Ja igen, hogy van-e köze az előző gyilkosságokhoz. Objects are viable at the case board in your cause. Investigate. How you are now? Okay. Jó, amúgy eddig érdekes, azt tetszik. Nem tudom, hogy mennyire fog jelent adni a játék amúgy ezt a nyomozást. Mert ha teljesen amúgy ezt nagyon adnám.
the killer left the heart right next to the body. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Incised stab wound. Chest cut open. Heart removed. Mm-hmm. Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Aha, tehát legutóbb nem voltak általában. The clues have resolved the open questions and unlocked the detection. As you advance the investigation, new questions will be unlocked, updating your goals. You can check the updated goals by pressing. Learn more about the victim, learn more about the killer. Aha, és akkor ehhez kell találni kártyákat. Jó. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Multiple people were here. Multiple killers? Mm-hmm. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Vagy ez már úgy volt itt van. Ezt amúgy miből állítottam meg már, mint az... Az nem lehet, hogy ez már így volt hagyva, mint ez a hely kibaszott rá, hogy ott Someone was drinking beer. They spent time here. Waiting. Mondjuk ki tudja, lehet, hogy... Na várjál, akkor ezeket viszont a... Killerhez kell tenni. És ezeket már nem tudom? Or later. Was he killed here or brought here after? For display. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town FBI-os volt. 13 years ago. I haven't heard a word about him since. 13 éve ide jött. Until now. És azóta nem is hallott felőle. Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. Ezt tetszik ez a kis izé. Akkor... Várjál. Victim. Victim is Robert Nightingale, azt hiszem. Ja, és ezt ő mondta, azért van a rendőrnek a képe, jó? Nem értettem, hogy miért. Ez tetszik amúgy, hogy így... így lehet vezetni ezt a nyomozást. Így érdekessé teszi az egészet. Mi meg kéne kérdezni tényleg a havert, hogy... So you knew our victim? Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head. Chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here. I bet there's more to that story. But no happy ending. Nem mozogott a csajnak a szája amúgy? Nightingale went missing 13 years ago. Ja, nem azt gondolta, jó van. Same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Nyomokat keresek. Locked. They really don't want people coming in here. Akkor mégis hogy a picsába jutottak be ide?
Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. The station heads are not currently available. Access is restricted without their permission. Az kemény. Nice talking to you too. Hát ennyit tört az, hogy FBI-osok vagyunk, kb. Les vagyunk a szarba. Amúgy... Érdekelne, hogy... Ez elvileg kéne, nem? Nem, ez sokkal rosszabb lett így. Nem a DLS-es kéne nekem? De ez... Tök... Hű, azt sem tudom, mi a fasztán mit kötök. Aha. Igen, a DLS-es kell nekem. Nem vagyok teljesen megelégedve. Hoppá. Mi ez? Confused? Follow the steps. Wash hands. Take chicken out of fridge. Take a nap. A creepy twig sculpture? Wow. Wonder what's inside. Aha. I should take a look around for a way to open this thing. De kell majd valami. Valaki szerintem élt, nem? Tehát, hogy mindenhol itt vannak ezek a... Elég para ez a ház. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. Én nem simogatnám, bazd meg. Viszont ott vannak a izék, szóval van ez a karácsony felefelé. A háromszög egymásban. Aha. Csak a sorrendet kéne tudni majd. Úgy itt is van még egy. Ó, ott is van. Ó, itt rengeteg van. Ja, de várjál már, nem a... És szerintem a megoldás, ezt tudom, hogy hol lesz. Let this be a warning to you, fellow trespasser. They say lake is a caldera, something formed by an erupting volcano or the sinkholes it leaves on its wake. But what if that's not true? What if it's something else, something less natural and much more man-made, intentional? I say the lake's not formed, it's designed, and it has a purpose. The lake is a hiding place. Beneath the calm surface lies a secret machinery needs to be activated at the press of a button, and the people with the button, they are in that big house by the lake preparing. I know it. Hoppá, valaminek készülnek a izében. Ó, és még ilyen rajzok is vannak, azt érdemes megnézni. Szóval, first drawing, waterline, a real caldera is made from a volcano, lava. Már olyan hülyén mondok mindent.
Second drawing, waterline, engineered structure, strange machines. Szóval ez valamilyen összeesküvés elmélet, valamit a csávó úgy gondolta, hogy valami van a tónak a tó mélyén, amúgy nem kizárt. Az mi? Jaj. Ez mi az a kis furcsa folt? Hey, Casey. What's the forest's favorite shape? Please, Anderson, just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you do. Triangle. Várjál, nem ez volt a megoldás viszont? Mossuk meg a kezünket, vegyük ki a hűtőből a csirkét, és pihenjünk egyet. Várjál. Kézmosás. Hol mosunk kezet? Itt mosunk kezet. Vagy nem. Mondjuk nem, lehet, hogy itt mosunk kezet, akkor ez a... Ez egymásba háromszög, ezt be is állítjuk. Vegyük ki a csirkét a hűtőből, akkor az ez. Mely, akkor ez a homokóra. Ez. Meg ez volt, ugye? Meg is vagyok! Don't take anything if you aren't one of the trees. Mi? Ne legyél ez semmit, hogyha nem a fák közül való vagy. És ez lőszer? És első segédcsomag lenne? Szerintem. Na, miket szedtünk össze? Casey, Nightingale went off the deep end FBI fire team. Ja, igen, kirúgták. Akkor ez a victimhoz kerül. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Aha, szóval a mentális állapota megkérdőjelezhető volt, amikor elküldték az FBI-tól. Nem volt beszámítható állapotban. Na jó, akkor van még egy nyomunk. Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. Manuscript fragments. Ó, fegyvereket lehet ezzel fejleszteni. Hold the fire button to activate auto fire mode. Aha, rate of fire, increase the magazine size. Jaj, értem! Ezekből papír darabokból lehet majd... Oké. Hú, de furcsa a játék eddig. UFOs and you. The ultimate guide to spotting unidentified flying objects. Writing this down in case it happens again and I forget. Hoppá! Észlelt valamit az UFO megfigyelő, de gondolom nem UFO volt, hanem itt valami szellem járt a dolog. Itt amikor gonoszszerűk munkálkodnak, gondolom valami ilyesmi történhetett. Itt fel tudok mászni majd.
zsákutca lenne? Szerintem a zsákutca. Elég sok mindent átnéztem. Which is the Fű, az meg Cold Lake. Hoppá! Az olyan direkt van kivágva? Ja, hogy eredetileg ez valami... Aha. Tehát nem titok, hogy a cauldron az üst, ugye az üstöt jelent. Tehát üstő tónak nevezték el a formája miatt, ahogy a tó elhelyezkedik. Vagy hát ahogy formálódott, vagy ahogy kinéz az alja. És hogy rengeteg titokzatos történet van egyébként erről a tóról. Azt állították páran, hogy ez egy átjáró a túlvilágra, vagy tényleg egy boszorkánynak a hatalmas üstje volt, mint ahogy azt állították. Mi van? Aj, de azt mindig leveszem. Aha. Szóval a legenda valahogy úgy szól, ezt most nem tudom, hogy jól fogom fordítani, de hogy a local sheriff went unanswered. Vagy egy helyi sheriff. Accused the lady in question of having bewitched him. Ahogy boszorkányság miatt üldözte a sheriff, és hogy valahogy megfulladt. But her drop the ladle grew into a strange tree. Az mi a ladle? Valamit eldobott, és egy fura fává változott ez a ladle. Az mi? Fordító. Ja, merítőkanál! Ó, azt nem is tudtam. Szóval merítőkanált, igen. Szóval merítőkanál változott egy furcsa fává. És a bewitched... Hát még az érdekel, hogy az pontosan. Azt tudom, hogy... Megbabonázott. Ó, ezt se tudtam. De mondjuk nem feltétlenül, de szerintem valami ilyesmit jelentett. Szóval hogy van? Akkor... de legyen, igen, fekem lakosan. He accused the lady in question of having bewitched him. Aha. The woman returned to adventure rank doors if she was not a witch before she was one now. Jaj, meggyanúsították a hölgyet boszorkánysággal, és a nő visszatért megbosszulni a gyilkosait, hogyha nem lett volna eddig boszorkány, most már valószínűleg, vagy ekkor már valószínűleg az lehetett.
megölte a sheriffet, belefullasztotta a tóba. És kiszedte a szívét, és elzárta egy dobozba. Aha, és a szívvel meg tudja idézni őt bármikor, hogy vele együtt bosszút állhasson a ellene vétkezőknek, vagy nem tudom, valami ilyesmi. Jó, ez elég durva sztori, amúgy. I'm getting flashbacks. Remember Ohio? Sure. The North Side slasher. Ez But nem that a case was fal. completely different. The trees, Anderson. He hid the bodies in the forest. Szerintem ez lehet a fal. Jű, de durva ez. Can't go any further. Water's too deep. Félelmetes, ahogy így itt áll a Witchfinder Station. Jó, szerintem akkor most már visszamehetünk. Amennyire tudtam, körbenéztem nyomok után. Azt nem tudom, hogy ezeket fel tudjuk-e használni végre. Nem tudjuk még. Innen jött? Nem innen jöttünk. Aha, ez a boszorkánynak a kunyhója. Here lived the Witch of Cold Lake. Vigyázz, mert még a szelleme itt kísérthet. Tud lesz valami ijesztés. Elég para ez a házikó. Már csak azért is, mert hogy nem is értem, miért vannak itt asztalok meg. Mármint ilyen kajás izék meg. Egy kajak valaki élt, hát ez hihetetlen. Tököm se élt volna itt. De nem. Midge azt mondta, hogy a családjával el fognak költözni innen. Ez olyan szar. Még el se tudtam neki mondani, hogy mennyire kedvelem őt. Most már mi ennek az egésznek az értelme? She said her parents want to go... Aha, azt mondta a csaj, hogy a szülei jobb munkát akarnak, és jobb suliba akarják eljárattatni. Azt hiszem, hogy ez érthető. Ja, ki akar itt maradni ebben a kibaszott városban. Szóval azt mondtam neki... Szóval elmondtam neki, és ő megköszönte. Öljetek meg, bazd meg. Snuck out, went to a big house. Ja, kiosontam az éjszaka megint. Oda elmentem a nagy házhoz a tó mellett. A tó melletti nagy házhoz. Jaj, értem. Elmentem a tó melletti nagy házhoz ahelyett, hogy csak bámultam volna, mint ahogy eddig tettem. Inkább elmentem, mint hogy csak itt üldögéljek, mint ahogy mindig is. Csesszék meg! Mindegy is, de valami kibaszottul furcsa dolog történik ott. És ki fogom deríteni, hogy micsoda. Vissza fogok menni majd holnap, csak jobb cuccokkal. I bet the... Igen, biztosra fogadom, hogy van valami beút a házba, vagy az épületbe, vagy az építménybe. Fogok majd lőni pár fotót,
És ez nagyon epikus lesz. Epikusság. Nem látom, hogy itt? Szerintem nem lehet. Did you know this entire area is inside a caldera? This whole mountain used to be an active volcano. Imagine the force it took to carve this crater out of the earth. Calderas are pretty rare, so be sure to take it in. So, essentially, we're standing in the gaping maw of hell. You got it. I used to love geology when I was in school. I helped Logan build a great baking soda volcano for her science fair. Cheating on a science fair? That's almost a crime, Anderson. I'm not gonna say no to quality time with a volcano. I mean, my daughter. A lunchbox again. Hol? Who's leaving these out here? De hol látta bakker? Jaj, de para. De azt nem tudom, hogy hol láttad a lunchboxot. Én vagyok ilyen vak? Be lehet, hogy lenne valami loot. Fogalmam nincs, hogy hol láttam amúgy. Hol a picsába láttam? Na jó, nem tudom. Ja, várjál, nem lehet, hogy... Nem, ez más. Ezek gondolom mind ilyen izék. Bátor vagyok, hogy így belemegyek amúgy. Tényleg a házba nem mentünk be. Aha. They left a lot of garbage. Not the fastidious type. Na, valamilyen különös aktivitást észleltem. Aha, szóval a földműves azt hitte, hogy valami mozgást látott a bokrokban, ami nem tudom, hogy a field was az. Footprints around the area were found. Aha, találtak ugye láb lenyomatokat, és hát láb izéket a sárban. But some were compromised by the field. But some were compromised. No, the self-trained the fielder. Aha. Hogy vadászok vannak kint az éjszaka? Hallottam pár lövést, de egyik sem a miénk volt. Figyelemmel kell kísérnem ezeket az embereket. Mert ebből baj lehet. Zárt ajtó, szóval de be kéne jutni. Szóval pókereztek. Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message?
Nem rossz, de már most egy kicsit kezd belassulni. Did you get lost, Anderson? Mi a picsát kéne meg megnéznem? Hatalmas ez a hely. Szerintem mindenhol voltam. Ez a piros, ez mi? Ez like the doors, aha. I think I saw something. It'll only take a minute. I'll wait here. Mi a picsát nem találtam meg? I'll look around. See you in a bit. Take your time. És kell case-t váltanom? Valami kibaszottul hiányzik, de nem tudom mi. There's another lunchbox. Még egy. Emlékezz rá, ez csak egy rossz nap, nem egy rossz élet. De hogyha jó napod van, akkor ignoráld ezt az egész szöveget. Na igen, valaki ezeket hátrahagyogatja, gyanús módon. Félek, hogy ott amikor megszólalt a csajt, elhagytunk egy ilyen lunchboxot, de nem vagyok benne biztos, hogy most az... Ja, de írja is, hogy... Good to see you still in one piece, Anderson. Forest can be a dangerous place. Large amount of blood on the table. The victim died here. I think that's everything. For now, at least. Mm-hmm. Anything clicking yet? Not sure. Need to think about it. Boot prints, indicating multiple killers. Quite the party. Meditated of functions. Szerintem amúgy nincs összefüggésben.
They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. Szerintem ez nincs But why összefüggésben. Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Aha, honnan jött a... Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Wow. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Várjál már! Ennek van valami képessége ennek a csajnak? Most konkrétan megmondta, hogy ő a tóból jött ki, mielőtt meghalt? Ezt most így megmondta a csaj? Jó, szóval valami képessége van. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flick the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Mit hordott magában ez a kérdés? Azon kívül, hogy gesztisek hamburgert. Na jó, mennyire érdekesebb. Most így ez így elég király. És akkor most merre kéne menni? Hogy beszéljünk rá? Hát, hogy még caseboardozni kéne. Check the lake shore. Meg kell nézni, hogy ahonnan kijött mi. Lake shore. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. Na végre. Way, right? Right. Well, okay. Well, I'll just wait here. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. Aha. What was this guy doing? Szóval pont voltak kirendülők, akik lebuktatták Haven't őket. figured that part out yet. És ezért nem tudták befejezni a Lots of rituálét. questions. Lots of answers for us to find. I didn't know trees got that big. Gives me the creeps. You need to get out more. It is kind of creepy, though. Tényleg mi átjöttünk egy ilyen fán, nem? Basszus, dehogy nem, mi átjöttünk egy ilyen fán. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. It makes no sense. Mi a fasz? There's a piece of paper on the ground. És nem lehet megnézni. De miért nem lehet ezt elolvasni? Nem lehet.
think he came from the lake. But his tracks make no sense. Jó, oké. Így lehet elolvasni a sztori. Sztori miért fontos? A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Gépíróval Lines írták. stretched out and edits added. Ó, jaj. Like a manuscript. Page of a story. Egy történetnek az oldala? Killer left a message. A gyilkos hagyott egy üzenetet? It's for us. Ez nekünk szól. The text is about us. Ez rólunk ír. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. Magára. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept, even if they knew it would end up hurting them? Someone's been watching us. De megijedek mindig ettől a kibaszott achievementes ablaktól. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. Akkor most I should profile Nightingale about this page. Most akkor mi is egy történetnek a izéi vagyunk, amit ír a... Amit ír az Alan Wake. Aj, nem, ezzel nem vágom a sztorit. Na várjál. Aha, és közt el tudjuk most már így olvasni. És az egész itt meg van írva. Hogy az áldozat magára volt hagyatva. Az FBI-os speciális ügynök Robert Nightingale. Hát 13 évvel ezelőtt tűnt el. De most hirtelen valahogy felbukkant. És csak azért, hogy meghallgasson egy brutális és véres rituáléban a arrival, a megérkezésük napján, a valamiknek. És volt az az oldal, ez az oldal. Az első oldal, amit megtaláltak, és nem az utolsó. The first step down into terrifying depths. The first step down into terrifying... Ja igen, az első lépés szörnyű mélységek felé. Secret. Titkos igazságok. Trembling beyond the threshold. Reading the words. Olvasva a szavakat, ezeket a szavakat, úgy érződött, mintha egy üzenet lenne. Felt like a message. Igen, úgy hangzott, mintha egy üzenet lenne. Egy üzenet is volt. Valaki tudta, hogy ők itt vannak. És azt, hogy mit csinálnak. Valaki egy játékot játszott velük. Intuition. Hú, ez izgi. Ez izgi. Azt kell mondjam, hogy ez most izgalmas. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. Valami bele volt téve, valami szörnyű igazság. I must find out what. És azt akarták kiszedni. Hú, hogy elég beteg, mármint hogy így, már most így keci érdekes. Kíváncsi vagyok, hogy még meddig fog menni a nyomozás, míg beindul az akció része. És akkor most vissza kell mennünk? És gondolom nem lesz ott a rendőr, vagy nem tudom. You made it back. Good. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh?
Just like I said. És most mi a fasz csinálja? Ez a játék, ez nem egyszerű. Ja, lehet nem... Aha. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Jaj, akkor most megnézzük, hogy mi van benne. Csak a nyomokat ki kellett tenni. I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Hú. Na, most akkor mi van? Ja, beszélni kell. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination. Ja, mondjuk persze, mondjuk mit gondoltam, hogy itt vigyük meg. But the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Deer Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Jaj, de jó. Egy rövidítés. Yes. Thanks. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. Another one of those lunch boxes. Nem, hogy érdemes körbenézni. Együtt vagyunk ebben a helyzetben, hősöm. Legyen hősies napod. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod? For a camera? To record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Kicsit elfáradtam. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast.
I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. De szép Isten. Kurva jól néz ki ez a játék. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Hey there. Just how much coffee have you had today, Charlie? Don't know, don't care. How much have you had? Not enough. That's how much. Never. Not to toot my own horn, but I am pretty darn sure my... I mean our float will be the belle of all at this year's Beer Fest. Cute. Miért nem itt álltak meg amúgy? Itt bőven volt hely. The FBI. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Szóval itt Casey, you vannak compare a... notes with the sheriff. Take your time. Itt vannak azok, akik az erdőben látták elvileg ezt az egészet. Kíváncsi We've looked leszek. through the case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Sure. But it's slowed down. Azok ketten lesznek, azok már észrevettem. Missing person cases spiked around 2010. Szerintem ők voltak azok, akik az UFO-kot akarták megnézni. Yeah, that's exactly right. Ők lesznek azok. Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Perfectly legal. Aha, szóval, hogy könyvíró, és hogy elvileg ez az Alan Wake, ez itt tűnt el a tónál. So what did you see in the woods? És hogy tőle akart inspirálódni, vagy nem is tudom. He was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. Hát igen, konkrétan kultistákba rohantak bele. Then we bolted and called the cops. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, cult of the tree." Oh, and then we found out. Jó, valamit nem mond el. Terrifying. That's all. Valamit nem mond el. De most erre miért nem lehet rákérdezni, hogy mondd el, bazd meg. Tudom, hogy mondani akartál valamit. Kecseg. Igen, a lunchboxot ezt ide kell tenni.
Bookers discard multiple attackers wearing their mask, chanting and tearing it. Nice. We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. Aha, és akkor így nyílt most már egy kultista. These stashes could contain clues about the cult. Better keep an eye out for more. I need to know more about the cult of the tree if I'm going to shut them down. Cső, Bence, bizú. Yo, bro. What's up, dude? Aha. Mondom, ezek... Várjál, hogy van? What kind of cult? Who is involved? Cultists were wearing deer masks. Azt mondja az. Gondolom ez ide jön. Aha. Akkor szerintem ez is ide jön. Mondom, ez is ide jön. Mondom, a kurva anyád. Akkor ide bazd meg. Large amount of supplies laid on the table. Akkor gondolom ez is ide fog jönni. Mizu Bence! Munka, meló... Mondjuk most szerintem már nem melóztál, mi? Jóság. Ezt a sajnék. Nem? That's not right. Hol jártunk? Bocs. Nem tudom már, hol jártunk. Good to see you. This is exactly why I hate small towns. Town man. You know how touchy these rural types can be. Most azt nem tudom, hogy mindent kiosztottunk. Elvileg minden megvan. Mi a francot hagytam ki? Interview the witnesses at the diner. De hát ez már megvolt. Mi a fasz? Még mindig beszélni kell velük? I can't believe that happened. I still feel like I'm gonna be sick. Come on, Ed. Have some pie. Don't take your mind off things. Nem tudom mondjuk miért nézek körbe, de... Rest easy, buddy. Hú, valami történhetne már, nem mondjuk kicsit valami beinduljon a játék, mert... Most ez egy kicsit elmosodtam, mondjuk lehet azért, mert úgy bekajáltam az előbb. Valószínűleg azért. Point of interest. I need something to force this open. És milyen faszért akarnék betörni amúgy egy étteremnek a... Mindegy, majd kiderül. Hát ezekkel már nem tudom, mi a picsát beszéljek amúgy. De már mindent átbeszél. Ja nem! The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. Ha, case closed. Jó, akkor viszont most vagyunk meg elmeg, nem? Nem, most sem jó.
Hű, de rengeteg cuccot kell még megtalálni. Nem teljesen értem, hogy most mi a francot vár tőlem a játék. Divine Bakker, profiling, a picsába. The cult of the tree. What aren't the bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree back, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. Na, találtuk egy nyakláncot. The bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with the murder. They were telling the truth. Ezt gondoltam, de valamit akkor sem mondanak el. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Told you not to keep that thing, Timmy. És még nála is volt, bazd meg. Istenem. Mondjuk ez elég nagy bizonyíték. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing Deerfest. Oh, God. Saga Anderson. As I live and breathe. I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. Mi van? How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. Wow, összekevernek And what valakivel. horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Megfulladt. Your daughter. That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. Kurva jó vagy. You're mistaking me for someone else. If you say so. Akkor lehet, hogy nincs is gyerekünk. Na most ez érdekes. Examine Nightingale's body. Go to the sheriff station. Hű, most megyünk boncolni. Amúgy jó ez a játék, csak olyan lassan találom meg a nyomokat. I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Ott is ott van a szimbólum. Mi a picsa? Ó, nekem ez kibaszott jó gyanús. Hey, boss. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. És kiderülne, hogy az egész város benne van. Lead the way, Sheriff. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just
let us know. We appreciate the support, Sheriff. Have a nice day. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week, but you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Van hangom? Ja, elvileg van. Okay. Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. He's joking. Hölgye kézzel süpsíti a balon. De poroz a hely. Okay. Let's take a look at outpatient. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. What was the cause of death? What other clues can the body give me? There's writing on here. A szíven. Can't make it out. Writing? How'd they manage that? The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. Aha. They did leave something inside his chest. This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Defensive wounds. He put up a fight. Time to see what Nightingale's body can tell us. Doesn't make sense. Miért nem tudjuk megnézni, hogy mi volt benne? Chest wound is cause of death, but the corpse is bloated, waterlogged. Doesn't add up. There's definitely something in his chest. Azt nézzük már meg akkor. Hát az lenne, értem, most ha végre megnéznénk, bazd meg. That's not right. Ez nem oda megy. Kult necklace ide. Ja igen, az idején. Mindenhol ott van ezeknek a faszoknak a szimbóluma. Na nézzük, mi van a testében, ezt várom már mióta. Anyád. Jaj. Egy számla. Egy összehajtott kiszelt ünnep. Ez a következő oldal, egyszer. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. Ez nagyon beteg. We found these kinds of pages. És náluk vannak több oldalak. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. Ó, bazd meg. Most összeáll a könyv. És azt hiszem, most fog elszabadulni a pokol. No, wait. Anyád. Sheriff? Akkor a könyvet akarják összerak. Azt a kurva ember. Hű! Hű! Anyád!
Damn, boy. Didn't see her. Could not see into bright light. Oh my god, Nightingale, you are... A kurva anyját. I'll make you pay. He's coming. No weapon. The page said to get into the light. Try to stay in the light to avoid being detected by enemies. A fénybe kell maradni. Jaj. He can't see me in the light. Ezt? Most a íz is meghalt? My gun's out in the hall. Gotta get it back. Anyát faszát, hú de geci undorító. Safe happens will restore some of your health if you leave or attack. From a safe haven while in combat it will become temporary. Aha! Szóval hogyha fényből támadok, az utána elérhetetlen lesz egy darabig. Oj, nagyon para, bazd meg! De jól nézett ki, hogy szétesett a feje. Hű, bazd meg, ez nagyon beindult most. Na jó, ez eddig nagyon fasz a kezdés. Kicsit uncsin kezdődött, meg nem volt rossz ez a nyomozás, de úgy... nem tudom, olyan furcsa volt, de ez nagyon megadta. Most... Most ez mi? Az most mi? És nekem skippelnem kéne?
Ez nagyon... Ez most mi? Ez valami intro? Vagy valami... Ez kicseszett hosszú volt. Azt mondja, continue. Ez valami... Amúgy jó volt ez a szene, csak szerintem... Ezt nem teljesen értem, ezt az átvezetőt. És akkor... Continue. Hát ezt He nem is... didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What We need to figure that out if we're gonna do anything about it. Somehow we need to make sense of this. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. What was me? Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. Kíváncsiak, hogy mi lesz ennek az egésznek a kimenetele. Ja, ezek jó, ezek az izék voltak. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. Hát ez elég We need to elvadult. start with learning this cult's goal. Their purpose. Kíváncsiak, hogy mi történt. Itt mindenki megdöglött, bazd meg. Hogy a faszomba értük túl. Nekem már a társunk is gyanúsan úgy. Nem tudunk tovább menni még? Ez elég királyi jelenet volt amúgy, azt kell mondjam. A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. This is the case we must solve. The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga. Didn't see her under the light, lurched past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them, hurt the darkness in them, made them vulnerable. I flick the switch, it goes click. Show me the clicker, lights are off, but somebody's home. Hemingway brought you here, witch. Get out of my house, Nightingale shouted. A wave of terror crashed through Saga's head. The awful truth. Nightingale had no heart in his chest, but here he was, killing a monster. The world had lurched out of balance. You found yourself trapped on the far side of the mirror. De ő be lehet... ezeket be lehet indítani, ezeket a zenéket, kurva. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a Taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. Na menjünk. Bazd meg. We heard gunshots. Y'all okay? Did you get spooked by the bodies?
Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster, and there are offices down. És ezt el You fogják two handle hinni. things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. És ezt most We'll elhiszik. do what we can, man. És ezt elhiszik. Mi van? Mi van? That's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. How could he do anything? He's dead. Nem értem. Hogy? Yeah, right. Well, that's all crazy talk. Monsters aren't real, and what do you mean the sheriff disappeared? Like poof? He's gone like magic? Magic's not real. Magic's not real. Right? Mulligan? No, Thornton. Monsters aren't real. Magic's definitely Kibeszedő ez a kettő. Wow, viszont geci érdekes tényleg, hogy mi a fasz folyik itt. Kult necklace. Can't open this with my bare hands. Amúgy most nagyon kezdem érezni, hogy ez miatt lesz egy kurva jó játék. Azt hiszem, hogy ez ilyen nagyon Resident Evil-es lesz. De például hogy a picsába jutott ki innen? Mondjuk valószínűleg egy rémálom lehetett. Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. You've only had a tour guide, also. It's bear season. Oh no, Ja, Istenem. bear. Oh no, a bear. Help. Az igen, bazzag. Did somebody call for a tour guide? Oh wow, Koskela Brothers Adventure Tours. Unforgettable tour experiences at affordable prices. That's right, I'm Ilmo Koskela. Oh dear, I'm first, and it appears I'm lost in the woods. If only I had a tour guide also. There. Oh no, a bear. Help. Did somebody call for a tour guide? Oh wow, Koskela Brothers Adventure Tours. Unforgettable tour experiences at affordable prices. That's right, I'm Ilmo Koskela. Mindent átnézünk. My client has been held here long enough. Are you gonna let me speak to them or not? Just a moment, ma'am. Someone will be right. Kill the Joe, make some more. This is the third time this week I come in for late shift and there is no coffee in the machine. Take last cup, you brew a new batch. Azt hiszem, itt nincsenek olyan fontos üzik, amik nekem rendkívül fontosak lennének. Úgyhogy... Még ezt is vissza lehet nézni. Let's go, mindent vissza lehet nézni. How many times do we have to do this, Walter? Huh? I'm at my wit's end with you. I want out! Something bad's going down! I can feel it! Ebben igazad van, öregem. Ebben igazad van, öregem. Úgy itt hamarosan nem fog szabadulni a pokol. Valaki lopja a WC papírt. It's not opening. Nem is baj, akkor menjünk az utunkra. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need back. Whoever you can spare. ASAP. Think we'll actually find Nightingale at the lake? The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead.
I'm gonna take a quick look around. Meet you back at the car. See you in a bit. Nem akartam elmenni. De most a léghez megyünk, nem? Tehát kettővel sose fogunk odaérni. Kibaszott lassan megyünk, már nem azért. Nem rosszból mondom. Vajon akkor kocsihoz megyünk vissza? Na nézzük. Kíváncsi leszek. I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. Alan Wake-et üldöztem. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Haha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. Ooh. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. És pont le fog menni a nap, mi? The heart. Return to... The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. Hey, hello there. How are you folks doing? Those restricted area signs don't do a damn thing. Hello. Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business. Fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous weather saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. Hazudtak, mint a vízfolyás. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it.
My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Pulla, Karjalan piirakka. Close. My mom's family is from Sweden originally. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can't gnaw right through a garbage can. That's all for now. Biztos, hogy még van valami. Hát, hogy... Hoppá! Valamit talált a gépben, mi nem odavaló volt. Gondolom ez is valami nyom. Clear sign of tampering sign was read again. Aha. Oké, szóval valami rájár a gépre. Ja, ezt nem akartam. Tickets into Coffee World. Just say the word. Thanks. Let's get to the murder site, Casey. We brew our own beer too. Ahma beer. A lot of things about this case keep bothering me. But one thing feels really off. Breaker's disappearance. I don't get the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more of those pages. Something didn't want us to have them? Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance we normally solve. Our crime scene's drowning. I never minded rain. Feels like home. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake, in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. Vele nem jönnék ide amúgy, bassz meg. Pláne ezek után. We've seen this symbol before. Lehet, hogy irányt mutat. Bare feet. Nightingale. Új, bassz meg. I'll see where these footprints lead. Can you come through the crime scene one more time, Casey? Just in case? Ez tökéletes, tehát ez a legjobb döntés, hogy ilyenkor váljunk ketté, nem? Tehát, hogy kibaszottul szörnyek járják ezt a helyet, és váljunk ketté. Zseniális. Geci jól kitaláltátok amúgy. Van egy hangulata azért ennek a játéknak. Itt lesz, bazd meg. Itt dagonyázik a vízbe. Ki van döltve egy fa? Ó, bakker. Itt fog pancsolni mindjárt a dagadt fasz. The tracks lead into the water. Where'd you go from here? I can feel something. A presence. Nightingale isn't far. Ó, Istenem. Verjen bele a faszomat Nightingale-be, bazd meg. A csupa seggébe.
Kurva anyád, a kurva anyád! Te dagott fasz! Nyomorodjál meg! Állj a seggeddel együtt. Mindjárt jön egy jumpscare. De para bassz meg azt a kurva ember. Remélem beszorult a segged a fába, bazd meg. Lesz még egy üvöltés. What? These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. Mi? You can tag it. Wow. My flashlight burned the dark stuff away. It was covering another page. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. Vissza kell menni a... I trust the pages to lead me to the overlap. És ezt tudom, hogy mit fog jelenteni. Jönni fog a dagadt gegyó. Jönni fog ez a dagadt fasz. Itt lesz bazd meg, mindjárt kimered a nagy segge, bazd meg a pocsajából, itt fog lubickolni, mint hableány. Tudom, hogy jönni fogsz. Jaj, nem akarom, hogy megerőszakoljon. Let's go. This is the witch's hut. Ki van nyitva az? Ez egy szarvas? Anderson, thought I saw something in the woods. Probably just a deer, but I'm gonna check it out. Okay. I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. Geci. The page described the hut being lit and mentioned a fuse. De durván néz ki, hogy minden szétesik. Most itt kéne csinálnom valamit? I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head. Next stop, Caldera Street Station. The threshold, like a doorway, leading to Átjáró. Nightingale. It's somehow connected to a tree. Szóval Which is ladle? valami, a fa az valami átjáró akar lenni? Hát, geci jó. The fuse box is missing a fuse. Erről I need to find one to turn on the lights. This fuse is busted. This one looks good. People should really stop littering, though.
Menj már. Ez kurva jó. Így nem véletlenül van mentés. Ó. És nem tudom, miért faszt akartam csinálni. Ja, a csávó meg kurvára eltűnt. Lehet, hogy itt kéne egy pihenőt tartani amúgy, meg jobban helyre kéne rakni ezt a grafikát, mert amúgy nem fut valami jól. Nem tudom mitől. Hű, így még rosszabb. Vagy nem? Csak nem tudja. Hát, ja, változó. Na jó, srácok, viszont lehet, hogy itt hagyjuk abban, mert fogalmam is, hogy merre kell menni. Viszont majd innen folytatjuk következő alkalommal, most úgyis volt mentés. Úgyhogy, na jó van. Amúgy még annyira nem indult be, eddig fasza. Meglátjuk milyen lesz. Na jó van, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, meg aki visszanézte. További szép napot mindenkinek, kellemes ünnepeket, ciao.